kedves hallgatók, itt a Korunkaszt 27. részében, ahol most is még mindig a Battlestar Galactica egyes epizódja helyett most a Razor filmet beszéljük át. Ma is 4-en vagyunk, tettes társaim Jocóka. Hello! Raziel. Haj. Captain Bravo. Navasztok. És én pedig Tamás vagyok. Sziasztok! Jól tetted fel kérdés, Tomi, ez minek nevezhető? Nem tudom, kisfilm, nagyfilm, kiegészítő film, ti ezt minek? az... Visszatekintő, minek mondanátok ezt? Hát egy 1 óra 40 perceset én szerintem film. Ez egy rendes film volt. Pilóti reklámozó is. Ezt úgy is adták le a tévébe is annó? Sőt, még moziba is leadták. Ezt adták moziba? Aha. Ja, rögtön a szezon 3 után. Azt nem is tudtam. Sőt, van is egy TVM, egy részét a Microsoft szponzorálta, ingyenes vetítésekkel, viszont közbe ketté vágták, és ilyen Microsoft reklámokat tettek be, és a közönség kifújolt az egészet. Nem csodálom, a moziba reklámot a közepén berakni. Ez arra emlékeztet engem, amikor még általános iskolában volt ilyen iskolai mozi, és ott ment a Szitek bosszúja, és pont akkor volt a reklámrész, amikor Obi-Wan levágta a Anakinnak a végtagjait. Ami akkor? hát Hát de van vissza 5 perc az egész movie-ból. De pontosan az ugrás közben, amikor Anakin átugrik ott a lávafolyóról a partra. Amikor Obi-Wannak volt a high groundja. Igen. Csodálkoznak, senki nem megy moziba manapságban. Arapság nincsenek reklámok most már felé. Az elején van rohadt sok. Ja, az igaz, lehet késni egy fél órát, és még akkor sem maradt el a filmről. Így. Na de kanyarodjunk vissza a Razorhöz. Hát igazából az egész részben így a Pegazust ismerjük meg Helena Kane-t, meg Adamának egy nagyon-nagyon korai ifjú énjét. A Kúladamát? A Kúladamát, ja. Vagy hát nem is tudom, ez inkább ilyen Mission Impossible Adama volt. Igen. Ilyen Tom Cruise Adama. Na de lőjük be. A Razor az a időrendben akkor játszódik, amikor már Pegasus megvan, és Lee megkapta a parancsnokságot, utána valamivel, de szerintem nem sokkal. Nagyjából pont utána. Hát igen, ott is kezdődik a film, ugye, hogy Laura bejelenti, hogy az Adama lesz az új parancsnok a Pegasuson, szóval konkrétan egybe utána folytatódik. Igen, pont eltemették Kane-t, aztán... Ja, és akkor Lee kezdi a beszédét, hogy megpróbál jó parancsnok lenni, továbbvinni, amit... Hát nem továbbvinni Helena Kane-nek a műveit, de hogy megpróbál a nyomába lépni, és az értékeket szem előtt tart a parancsnok lenni majd a Pegasuson. És ezt hallgatják rádión a Pegasus fedélzetén is, ugye? Sokaknak nem tetszik, meg mindenki mondja, hogy já, csak egy újabb ember, aki jön, és akkor majd lesz, ami lesz. És itt megismerünk egy fekete hajú jányt, akit úgy hívnak, hogy Shaw. Jó mondom? Ja, Kendra Shaw. Kendra Shaw, így van. Kendra Shaw-t. A kép a konyhán van. Igen, pont a konyhába keni, csak nem a Shaw-t, hanem a nyakába a szurit, mert Tomi azt mondta allergiás, nem tudom, én szerintem más nyomot, de nézzük hát, egy kis fentanylt. Az a menő mostanság, fentanil. Ja, úgyhogy megismerjük ezt a sóhadnagyot, ezt amúgy nem láttuk a sorozat részekben, nem? Nem, ezt a karakter direktőre filmet találták ki. Akkor jól emlékszem, hogy nem emlékszek rá. Jó. Nem, mert ugye a Lee-nek az exója az a D volt, ugye? Igen. Azért is én így visszagondoltam, amikor néztem most a Razor, de mondom, ez a csaj nekem nem rémlik a sorozatból. Már D volt végig Apollo mellett, amikor sorozatban láttuk a Pegazust, hogy ment tovább. Igen. Hát igazából a sorozatban róla nem is tettek említést. De pont ezért, mert őt a filmhez hozták létre. Pont. Ja, szóval a jány ott a konyhán hallgatja Adam a beszédét, mint Lee-nek a beszédét, ugye, hogy akkor ilyen főnök, olyan főnök, stb. És ugrunk egy picit, és egyből hivatja is ezt a sóhadnagyot már Apollo, ott a Pegasus fedélzetén az irodájába, és egy elég fura mondattal fogadja. Emlékeztek, mi volt ez? Hogy valami ilyesmit, hogy a Lee szemében ő egy ilyen enigma, mert Kane-nél, mit tudom én, teljesen
Jó szerepelt minden kitüntetés, viszont Fisknél, meg a Garnernél, meg konyhai szolgáltatás lett leosztva, és nem érti, Igen, miért. de még ezelőtt egy fél mondat, amivel köszönhető, amikor belép. Vagy mit mond neki? Hogy szeretek ülni. Nem, igen, hogy Ja, igen, Helena sosem mondott megszokta, hogy állt. Mondta az Apollo neki, hogy üljön le. És így, hát én nem, idebent mindig állva voltam eddig, nem fog leülni. Hazudik, mert egyszer ült a film alatt. De amikor bajoztak. Igen. Jó, igen, amikor... Jó, de az party hard volt. Az nem munka volt. Háttérben DJ Gaius tolta a zenét. De ja, Tomi jól mondtad, hogy így Apollo nem tud kiigazodni ezen a show karakterén, ugye, hogy most Helen dicsérte, de a többiek meg lehorták, meg mindenféle rossz pontot szerzett másoknál, és hogy kíváncsi a személyére magára, és így kapunk is egy visszaemlékezést egyből a show részéről, hogy 10 hónapja Capricorn jelentkezett a Pegasusra. Jól értettem ott a beszélgetést azzal a hadnagyja? Pegasusról beosztották, Dősier, hát ilyen karrier katonának indult, hogy mit tudom, Pegasuson eltölt 1-2 évet, aztán kap egy saját betősztát magának. Ugye gondolom, hogy családi összekötetések révén. Valamilyen menő családban volt. Igen, vagy Martha Shaw volt az anyja, aki valami tanácstag, vagy mit mondta néha? Micsoda? Kórumnak, delegációnak tagja. Tényleg kórum. Tag. Hát van egy kis kórum kasztag volt az anyja, ennyi. Ja, úgyhogy Shaw az elég nagy tervekkel indult, hogy igen, hogy Tomi, te is mondtad, először csak szolgálat, aztán ő is parancsnok akart lenni valahol majd egy hajón. Aztán mégis ugrunk innen a Skorpió hajógyárhoz, ami ott lebegett hát, ugye, a Caprica körül. Skorpió körül. A bolygóban nem vagyok biztos, de... Na, én csak kérdezem. Caprica. Hát, hogyha Scorpion Shipyardnak hívják, akkor vajon melyik kurva bolygó körül van? Hát ez a Scorpion körül. Van Scorpio bolygójuk? Mert eddig nem tűnt föl, hogy a 12 csillagjegyzőt nevezték el az összes bolygót, nem? Sorry. Jó, hát ezt is raktam így össze, na. Akkor nem a Capricorn volt, a Scorpion volt, Józsi. Jó. Ki gondolta volna? A flashback először a Capricorn kezdődik a 10 Hát a flashback igen, de a Scorpion Fleet Shipyard az a Scorpion fölött volt, hát na. Ez volt a kérdés. Igen, ez volt a kérdés. Azt hittem, hogy ettől függetlenül még a Caprica körül lebegett ez a Scorpion. Kendall eljutott a Scorpio bolygóhoz, és ott a shipyardhoz, ennyi. Biztonságban a támadás előtt. És kivel is találkozott rögtön? Hát egy hatos modellel. Ja, igen. Gina, igen. Gina Iniver. Ilyen szép szlávosan. Hát igen, mert főszállt a Pegasus, csak nem tudtam erre kell menni. Hát nem tanulmányozta meg a térképet biztos. Mert lusta volt. Helena le is cseszte, vagyis hát megkérdezte, milyen volt a kávéja. Tetszett ez a burkolt lecseszése a Helena részéről. Igen. Ja, Helena két viselkedett, és teljesen jó volt, imádtam. Tehát sokat nem kellett ott szenvednie, mert nagyjából elindult a hálókörletbe, amit Hoshi vezette volna oda, és már rögtön jött a támadás. De kihagytuk, hogy Helena ilyen szépen futópadozott. Ó, így van. Ugye? És meg is Tominak eye candy. Meg is mondom, itt Captain írta, hogy észrevettük a Berserker Class hajót, én akkor még futópados képeknél voltam fejben. Hát kinek mi? Hát de még csak a fejét mutatták. Tehát Tominak az is elég, beindítja a fantáziát. Mert tudjátok, nekem tetszett, hogy Hoshi az milyen közvetlen volt, hogy meg akart hívni az eltávolat hozzá a Gemenorra, vagy hova. Az nem a Hoshi az volt. Nem Hoshi volt. Az Exo volt, te. Ja. Az a Jürgen volt. Az... Hát ő nem a Hoshi volt. Én azt hittem, az is Hoshi volt. Itt bajba vagyok. Mindenki részt nekem itt. Nem, ő volt az a nagy, nem is tudom, barát. Mindenesetre láttuk, hogy nagyon jóban vannak, és akkor ugye, hogy ő aggódott Kane-nek az egészségé, mert hogy évek óta már ugye csak
szabadság nélkül dolgozik, és akkor jöjjön már vissza a Gemenora szerintem családjához, mert hogy szeretnének vele találkozni. És akkor kény, hogy jó, meggondolom, ígérem, hogy meggondolom, és folytatta a futást. Ja, az a Exo az nagyon közvetlen volt. Nem ezt szoktuk meg az Exoktól. Szinte baráti volt. Ezután jött Hoshi, aki ugye show-nak körről mutatott, és elkezdett ott magyarázni, hogy hogyan működik pontosan a Pegasus. Már majdnem elvitted ugye túrára, és akkor kezdődött a támadás. Ja, tényleg neked mesélni a network backupokat, meg hogy mennyi kopit tudnak csinálni, végtelen számú szinte, aztán de most le van kapcsolva a hálózatról, és ja, és bum. De jött Helena, és fölpofozta a földről sóhadnagyot. Hát igen, sokból kiszedte. Hatásos volt. Abszolút. Ez néha gyerekeknél is működik. Ez tapasztalat? Nem, egyszer volt ilyen. De igen, működött. Ott is. De ja, itt egy durva támadást kapunk, mert itt azt a kívül is mutatják már vágóképeket a Scorpio hajógyárról, ugye, hogy mindent lőnek, robbannak, atomtöltetek, nagy rombolók szakadnak szét ripityára, és itt láthattuk volna, ha felismertem volna, a Berserkert, ugye, Captain? Az ott parkolt, igen, a Pegasus mellett pont, vagy mögött a kameraállásból. Ja, ezekben nem vagyok otthon, ezekben a hajótípusokban, de így most csak belinkelted így mája. Nem is néztem annyira. De ezt meg kell hagyni, szerintem így a külső képek tök jó voltak megcsinálni CGI-ban, még mai szemmel is. Ja, meg végre volt sok külső jelenet az előző részekhez képest, a harmadik évadban nagyon kevés volt ugye ilyen kültéri hajós jelenet az űrbe. Hát figyelj, itt még egytől is akciózás is lesz majd. Ja, igen. De ja, szóval itt ennyit kaptunk sóról, és vissza is ugrunk a jelenbe, amikor Lee faggatta, ugye? És mondta neki azt hiszem Lee, hogy nyugodtan fejtse ki a véleményét, hogy most mi, hogy merre. És itt a show ki is fejti a véleményét elég keményen a Lee felé, hogy hát ez úgy néz ki, mintha az apjától kapotta volna ajándékba ezt a Pegazust, így külső szemmel, stb. És hogy Lee is mondja, hát nem csalódtam magába, megmondta azt, hogy amit gondol. És egyben az első kérdésem mi volt hozzá, hogy akkor az első tisztem lenni. És a show meg csak ott állt, ezt nézett, mint a hülye az új kapura, vagy borjú, hogy most akkor mi? Tehát, hogy eddig szarozta, meg ő beszólt neki, erre első tisztet kap rangba. Ez érdekes volt. Hát azért Lése a hülye. Ugye most megkapta a Pegazust, és rögtön kinevezni Did, vagy valakit, mit tudom én, így Exónak azért ott a legénység előtt, az nem biztos, hogy jól venné ki magad. Így talán még azért tudja egy kicsit úgy, hogy mintha érdekelni a Pegazus. Mi tudjuk, hogy nem érdekli, de mintha. Ja. Szerintem, hogy só lepődött meg a legjobban amúgy. Ja. De hát még ugye igen, mondjad. Még kitüntetés is kapott, vagy előléptetés, tehát nem csak simán Exo, hanem ugye Major rangot is kapott, ami Lee volt mielőtt megkapta volna a Ferrarit. Igen? Igen, congratulations Major, és akkor úgy adta oda neki a kis jelvényeket. Hát valószínűleg lehet, hogy kell egy minimum szint. Minimum level up, hogy Exo leessél. Szerintem D az csak hadnagy volt, amikor ő leújultva. Nem tudom, Exo volt tényleg, vagy csak simán ott a segédje. De mi a D-mmel hadnagy lett, addig volt a 15 Pegazuson összesen. Jó. Okay. De legalább látjuk, hogy dolgozik Shaw. Szemüket bekötve ugye a kis mörinekkel szétszedett és rakatja össze a fegyvereket. És ugye amikor végeznek, akkor az egyikhez oda sétál, és akkor mondják, hogy szerinte ez a fegyver, ez rendben van. És akkor, hogy igen. És hogy az életét is rábízna erre. Ott azért láttam a kis katonán, hogy ott hezitált egy kicsit, de azért azt mondta, hogy igen. És akkor ugye lőjön. Oda tartja meg, akkor húzza meg a ravaszt, és meghúzza, az kattan is nem történik semmi, mert ott volt valami, nem tudom micsoda kis alkatrész az asztalon, és ráparancsol, hogy kezdje újra. Azért az öreg Adam az le volt nyűgöző, hogy még szólnál is keményebb Exót talált magának Lee.
Ez adom a családdal jár. De Lee megkapta ugye a küldetést. Az első küldetése. Ugye valamilyen kutatócsoport, azt hiszem egy 3 fős csapat ment ki egy Raptoron, vagy szupernova maradványokat tanulmányozni, de eltűntek. És meg kell keresni. Ezt nem is értettem, ezt a küldetés, hogy szupernova maradványokat tanulmányozni egy Raptoron ki a civil tudósok. A Gaius Baltán kívül vannak ott még tudósok egyáltalán, meg hogy tanulmányozni valamit így a galaktát, ez ilyen, nem tudom, ez ilyen mondva csinált. Hát igen, mondjuk hol érdekel bárkit is most az, hogy van itt egy szupernova maradvány, vannak fontosabb dolgok. Például nem meghalni. Mondták volna azt esetleg, hogy mit köze van a föld kereséshez, vagy bármi. Ha ennyit mondtak volna, akkor elfogadom, csak így, hát hogy vagy szupernovát. Ja, vagy üzemanyagot kerestek, tílium lelőhelyet. Azt ennyi. Mert napta mindig kell. De utána vissza is menjünk a múltba, ahol éppen a veszteségeket méri fel a Pegasus, miután elrúgott a blind job. Vakugrás hajtottak végre valahova, és hát nagyok a veszteségek. Kapunk egy kis peptalkot, egy Helena és Kendra között is, és utána egy ilyen javításmontázs, egy tervezős montázs, ilyen bondingolás montázs, szóval ilyen 3 percben így epikus zenéről kaptuk ezek a kis vágóképeket. De az jó volt. Ja, a veszteségre visszatérve, amúgy a 723 ember a Pegasus 1/4, azt mondták. Amikor beszélgettek erről, hogy ki mit, mert mennyi volt a veszteség a támadáskor, ugye. Amúgy ez akkor nem olyan sokan szolgálnak, tehát 2800-an körülbelül a Pegasuson. Hát ez a 2800 fő, az egész sok, nem? Egy hajóhoz sok. Sok, igen, csak arról volt szó, hogy ez egy automatizált hajó, sokkal modernebb, mint a csillagközi, és sokkal kevesebb személyzet kell hozzá. De a csillagközön is valami ilyesmi, 2000-3000-en vannak, nem? Én csak nem tudom pontosan mennyi vannak a csillagközin, de nem hiszem, hogy ennél sokkal többen. Bár ezt most rákeresek, erre kíváncsi vagyok. Addig keves, addig. De szerintem többen vannak a galaktikán. Most lehet, hogy nincsenek többen, de a galaktik, ugye az egyik fel a galaktikának le is van zárva, pont ez miatt, mert át is lett alakítva. Hát igen, meg amúgy is úgy emlékszek, hogy a galaktika ilyen minimális legénységszámmal operált, ugye, mert amúgy is pont éppen dekomolni akarták, hogy arra az ünnepségre készültek. Az igaz. Tehát most pont, hogy alul vannak dolgoztatva, túltöltve, ez az understuff. Yep. Kevesen vannak. Igen. De hát ezt igazából folyamatosan láttuk a sorozatban, hogy kevés az ember, kevés a pilóta, kevés a szerelő, kevés a Raptor, kevés a Viper, kevés az üzemanyag, kevés a kaja. Around 5000, azt írják. Hát akkor az a fele. Körülbelül 5000 for fully operational ship. Igen, first sign war, but reducing to about... Ja, csökkentették 2500-3000-re by... Igen. Ja, hát igen, nagyjából 5000. Hát jó, akkor fele végül, de akkor így már reális a szám. Vagy ezt híreztették ott a sorozatban is, hogy mennyivel felettebb a Pegasus, és fele annyi személyzet kell, akkor végül stimmel. Akkor nem szóltam. Ja. Most itt csak gyorsan rákerestem, első Google keresés. Egy US Navy Aircraft Carrier-ben, a repülőgép hordozón, ott is 5-6 ezeren szolgálnak. Pedig csak a vízen megy. Ezt tudom képzelni, mi ez kell ennyi ember. Annyi krumplit pucolni, basszeg. Fú. Még ennyi WC papírt, hova dobják a tengerbe? Dorválnak lenne egy munkája. Awesome. Na, viszont ugye ez a kis lelkesítő beszélőt Helena tolt, az egész jó volt. A végén mindenki szószévi allozott is.
Ja. Meg ugye előtte volt egy kis mizéria, mert ott tanakodtak, hogy vissza kéne menni a Pegazus, hogy akkor most mi történt, vagy mi sem. De nem akartak visszamenni, és csak 2 raptort küldtek ki, azt hiszem vissza, hogy mi történt ott a hajógyárnál, nem? Vagy erre rosszul emlékszek? Volt ilyen ugye, hogy az ugrás előtt figyelték a kommunikációt, és nagyjából hát káosz találtak mindenhol, és ugye nem kockáztatták meg, hogy visszaugorjanak, hanem akkor csak kettő raptort küldtek ki, hogy nézzék meg, mi van. Ja, ez a 2 raptor nem is tért vissza a filmbe. De visszatértek szerintem. Visszatértek? Visszatértek, mert jelentést tettek. Ugye, nekem az jelentés kimaradt. Mikor? Azt Hát nem azért adta a beszédet Kane, igen. Ja. És ott mondta, ugye, hogy lehallottátok ezeket és ezeket a pletykákat, bla, viszont a valóság ennél sokkal rosszabb, le lettek nyugod a bolygók, stb. És akkor ott mondta ezt a beszédet a jelentések alapozva. Ja, jó. Akkor elég hamar visszatért ez a 2 raptor. Nekem az így kimarad. Nem is mutatták, hogy leszállnak minden. Elég sok szerintem időugrás volt a múltban, ugye, ez több hónapot ölelt fel, és tényleg csak a fontosabb jelenteket lettek kiemelve, amik ugye a sorozatban is előkerültek így úgy. Ja, nekem az a részre ez is volt a baj, mert annyit ugráltunk benne időbe, amit Raziel se szeret. Szerintem... három idősáv volt, de sokat ugráltunk. Hát jó, lényegben 2 idősáv volt, plusz a fiatal Adam kommandózása, de szerintem követhető volt, mert tényleg azokat a azok az események lettek kidolgozva, meg kifejtve, amikről szó volt a sorozatban. És nem hoztak be új elemeket. Nem mutatták az egyértelműt a filmbe. Hát amúgy na. Igazából tudtuk, hogy honnan fog indulni a film, és tudtuk, hogy hol fog kijutni. Ja, na de térjünk vissza ellen a beszédéhez, mert ugye a végén az dobta fel, ugye, hogy most akkor mi tévők legyünk, így az emberek, akik itt maradtak, és hoztak az utolsó túlélők, hogy megtroljunk, bosszút álljunk, vagy harcoljunk, és akkor végül is a 3 együtt lesz, tehát, hogy megtorlás bosszúból fogunk harcolni, és gerilla taktikát bevetve fogjuk kinyírni a szájdalakat. Hát amennyit tudunk. Ja, ezt mondta Partin már. Ahova a 6-os modell is meg volt hívva. Ja, a Gina. De ezek ketten a Kendrával összejöttek, nem? Nem Kendrával, Kane és Gina. Nem. De. Azok? Pont, hogy az ellentétje, Tamás. Nekem a Kendra az úgy tűnt, mintha már gyanakodott volna Gina-ra rögtön az első pillanattól, amikor találkoztak. De megadta neki a kódot azért. Hát azt mondjuk nem is értem, hogy miért, mert ott is úgy nézett rá, mint egy szaros gatyára. Hát. Igen, nekem is az ötlet, mint Razielnek, hogy mint hogyha a show, vagyis hát Kendra, ki hogy hívja, az gyanakodott egy kicsit a Reginára, olyan fura volt. Azt a kódot nehezen adta meg azért. Hát én azt hittem, hogy csak így be akarja húzni a csőbe, hogy akkor na, megadom a kódot, és akkor majd utána megcsekkolom, hogy akkor mit csinál ezzel a kóddal, vagy történik-e valami dolog. Szóval én azt hittem, hogy így ilyen csapdába akarták behúzni. Egyáltalán nem úgy tűnt nekem, amikor annyit mondott Gina, hogy neki nincs vagy admin hozzáférés, és kell a kód, akkor csak így ránézett show, és elmondta neki szóba. Hát mert bizalomjeleként tekintett, és azért mondta el. Igen. És ott közben mondjuk az a baj, hogy az ilyen vágott szemű ázsiaiból nem tudom kinézni, hogy egyáltalán bízik-e valakibe. Nem tudom az arckifejezését leolvasni egyszerűen. Mindig azt mondja, azért, mert sunyít a szemébe, és így gyanakszik. És még böki is a nyakát. Fú. Azon, a fentanilla. Annyit kellett mondani, hogy Ginának, hogy ő meg Kane szeretik, így most azt azonnal megbízott benne. Én azt hittem, hogy fölirigykedik arra, hogy hát a Kane pedig én jobban kedvel, mint te. Na de hát ugye miért kellett az a kód, ugye, hogy ott azon a bulin van party, nem is tudom, valami kis összejövetelnek hívtam úgy Kane, hogy ugye beszélték, hogy találtak valami Cylon kommunikációs antennát, ugye, és ezen a partyn ott volt az exója, akinek nem tudom már mi is volt a neve. Jürgen. Jürgen. Legyen Jürgen. Egyszer mondták az egész film alatt. Ja. Jürgen Belzen. Aha. Az. De igen, ő volt ott, Fisk, Shaw, meg Kane először, ugye, hogy ott van ez a antenna, 6 kemény raider őrzik, könnyű célpont lesz, teljesen jó, és akkor jön be Gina,
aki mondja Shaw, hogy szintén segített neki megtalálni ezt az antennát, és akkor ugye ez lesz a következő, vagy az első célpontjuk, amit meg fognak támadni, és akkor itt ez a kis vacsorán meséli el Kane, hogy igazából ugye hiába mondta elő azt a jó kis beszédet, nem szándékozik ugye emberéleteket kockáztatni, mert ugye gerilla hadviselés a terv, és akkor így fognak majd hónapi nap menni. Ami hát pont nem így fog történni, mint megláttuk. Ja, hát a terv átalakult picit. De hát visszatérünk itt a jelenbe az akció előtt, és belecsöppenünk egy másik akcióba. Ugye Starbuck meg Showboat, nem emlékszem, hogy korábban lett volna a neve, ugye ők repültek Viperával, ugye a standard őrjáratot, és így a semmiből megjelent egy csapat raider. És elkezdik őket ugye üldözni. Starbuckék ugye megfordulnak, menekülnek a Pegasus felé, Lee ugye egy kicsit óvatos akar lenni, úgyhogy azt mondja ugye, hogy szép lassan tüzeljenek a oldalsó ágyukkal. Ugye Starbuckék menekülnek, de azt mondják, hogy nem, valószínűleg nem fognak ugye időbe beérni, utól fogják érni a raiderek, és akkor ugye Kendra azt mondja, hogy jó, akkor ideje full autóra váltani, és ugye bekapcsolják a teljes ilyen, nem tudom, elhárító tüzérséget, és majdnem kilőjük ugye Starbuckékat is a raiderekkel együtt. Ez Starbucknak nem tetszett. Érthető módon. Értékelnéd? Nem. De végül hatékony volt, és még meg is mentette a seggüket. De ja. Hát azért ez a landolás, az tetszett, hogy Starbuck landolt, és így nagyjából a nyakán landolt egy másik Silo Raider. Az ebben a jelentben volt. Jó, de nem lett semmi bajuk. Hát nem, de például itt ezt akkor, ugye ezek a régi raiderek voltak, ha jól emlékszem itt már. Azokra bukkantak rá, mikor keresték ezt a 3 eltűnt Raptor személyzetet. Igen, ez a régi volt. Még az első Cylon háborúból a raiderek, tehát a régi verziót még a robotok irányítottak bent ülve, tehát pilótával. Ez hát, úgy, nem tudom. Igen, mondjad. Hát ezek a régi Cylonok. Szóval ja. Végig is így néztek ki. Ez a Razor ebbe érződik, hogy ez direkt az is lett csinálva, hogy akkor aki az első Battlestar-t megnézte annak idején 79-ben, akkor annak is legyen valami csemege. Még ez az egy összekötés, ez tetszett benne, hogy itt miért voltak itt ezek a régi fajta Cylonok. Ezt jól összefűzték a jelennel a sorozatból. Hát a sorozatból sokat nem fűztek hozzá, de ja. Nem úgy, hanem a sorozatba, hogy belefűzték igen, ezt a régi módi Cylon dolgot, ez nekem így tetszett. Ja, ez fasza volt. Itt megint visszaugrunk azt hiszem a 10 hónappal későbbre, ugye? Egyből. Hát itt jön most az a csata, amikor ugye a Kénék azt a rádióállomást támadják meg, és hát nem 5-6 Viper van ott, hanem picivel több. 5-6 osztaggal. Raider. Igen, bocsánat. Ja. De itt még van egy kisebb bibi előtte, mielőtt ez kiderül, mert hogy Helena kiadja a parancsot, ugye? Hogy akkor hajrá, támadás. De az első tisztjének ez nem tetszik. Nem tetszik, és így visszakozik, és kéri a pisztolyát Helena, odaadja neki. Hogy hívták ezt? Ez Jürgen? Jürgen, igen. A Józsit azt hitted, hogy akkor Hosit lőtték le? Igen. Hát de Hosi életben volt a sorozatban is még mindig. Jó, nem raktam össze. Pedig az egy halálosebb volt. Jürgen odaadja a pisztolyát, majd Helena még egyszer fölteszi a kérdést, hogy kiadod a parancsot? Nem. És dír fejbe lövi. Aztán egy kicsit ott a vezérlőben mindenkivel megfagyott ami meg kell, hogy fagyjon ilyenkor. Ezt lehetett Fisk kurva jól alakította. Hogy itt... Az brutál jó volt. Mi a faszomban így mondta, bazd meg így. Hát igen, már csak azért is, ugye Helen a második mondata a lövés után az volt, hogy Fisk százados, akkor maga lesz az első tisztem. Végrehajtja a parancsot, és így... Igen. Küldöm őket. Úgyhogy... Ja, ez vicces. Nem tudom, egybe volt kicsit ilyen vicces, de megható és meghökkentő rész itt
Mármint, hogy a vicces csak azért mondom, hogy Fisk miatt. A Fisk alakítás itt kurva jó volt. De mindeközben még be is törnek a centúriók a Pegazusra itt, ugye? Miközben itt veszekedtek Hát a igen, CIC, igen. vagy kiadja ki a parancsot, mert leszállnak, és jönnek a kenyérpirítók két lábon. És pont ekkor küldi el Kane Kendrát ugye nem tudom hova, hogy akciózzon a hajón belül. Igen, itt pontosan ugyanez volt a terv, mint a második évad, nem tudom, ott a harmadik, negyedik része, a Valley of Darkness. Ahogy kiküstölni őket. Igen, az a, nem tudom magyarban, hogy hívták, hogy ez a secondary damage control, ugye ott felül tudták volna írni a centúriók az irányítást, és ugye ki szivattyúzzák a levegőt a hajóról. És oda ment Shaw. Ja, azt ment védeni, azt ne tudják megcsinálni. Igen. De útközben találkozott Ginával. Hát pont Ginával is, meg egy másik Ginával. Igen. Ez megint ez a tipikus Cylon logika, mint amikor két papnál volt, hogy ezek egyáltalán semmit nem kommunikálnak egymással. Most annak a Bamba Fasz 6-osnak minek kellett oda bemászni, hogy lebuktassa a Ginát? Na hát látod, ez egy jó kérdés. Szóval ez Tudjátok most mit nem értek? Most összekötve a sorozattal. Hogy ezek a régi Cylon modellek voltak, akik elméletileg külön váltak a Cylonoktól, nem? És nem ezt mondta a Boom, az Athena? És akkor miért volt náluk egy 6-os modell? Ezek az újak, akik támadják a Pegazust. Ja, jó, tényleg. Nem, igen, ez 10 hónapja, ezek az újak. Az utána lesz majd. Azok a jelen szálban vannak, az De Józsi, könnyen követhető a szál, hát ez de tök egyszerű. Jó. Tominak látod, egyszerű volt. Jó van. Igazatok van, megkövetlek titeket. Ja. Engem csak azt bosszantott ebbe, hogy most tényleg minek mászkál be oda egy 6-os, ott bambulni, meg csodálkozni jobbra-balra. Ez persze Kendra agyon és lövi, mint a szart, mert hát miért ne lőni agyon. Egyből levágta, hogy mi a helyzet itt. És akkor utána... van kamera is, és volt. Ja, volt kamera, így van, és akkor vissza is rohan, és akkor kérdi a Mr. Hositól, Józsi, hogy hol a kamerás felvétel. Szóval ez nem hiszem el, hogy nem tűnt föl, hogy melyik a Mr. Hosi és melyik a Jürgen Burgen. Nem tudom. Hogy fejbe lőtték, aztán kéri, hogy mutass meg a felvételt. Hosi, keljél fel onnan a hullaságból, és akkor mutasd meg a karmárás felvételt, légy szíves. Melyik az a Hosi? BSG, Hosi? Hosi az még játszható karakter, még a társasjátékban is ne vicceljél. Hosi, de ez nem is kínai. Nem kínai, de japán neve van. Oké. Mondjuk ez tényleg, nagyon... ő még ott volt. Ja, nem persze. Hát... De mindegy, az viszont Helena nem érthette, amikor berohant először Kendra, hogy ugye berontott a vezérlőbe, és irányfogta a Stuckert a Ginára, hogy állj, ott is Cylon. És Helena így nézett, hogy te hülye vagy, hát ő Gina a legjobb barátos név, meg minden. Tegnap boroztunk, és így Hosi, kapcsolt be a 6-os kamerát. Jó, de ugye a Pegazusnak nem volt meg az információja, mint a Galaktikának, hogy vannak emberszabású modellek. Az nem. Nem hiszem. Ez új info volt. Azért, ha nem ment volna be a Bomba 6-os, akkor rá se jönnek. Hát igen. De hát a kamerakép meggyőzte őket, és igazából a 6-os modell sem próbálta fedezni magát, hanem akkor rögtön neki kellett így gyilkolni. Csak hát lefogták. Meg ott azért én egy kis hezitálást éreztem Ginával, ugye, mert ugye rászegezte kényre a pisztolyt, és simán le tudta volna lőni, de helyett várt, és nem csinált semmit. Hát persze. Hát tudod, a 6-os hotel az mindig a szeretetet meg a szerelmet keresi. És ugye a kénybe megtalálta ezt, de aztán nem tudott dönteni egyszerűen. Majd tovább meg fogja szemetgetni. Nem is sokára. Hát ja, igazából... Szóval jelenben. Igen. És a két nő, ugye a Starbuck és a Shaw vitatkoznak, hogy ugye Starbucks szerint ugye ezért csak megvárhatta volna, hogy berepüljenek, mert az életét kockáztatta ezzel, Shaw szerint meg ugye hát meg pont, hogy megmentette az életét, és örüljön neki. De ugye Lee jön és beszakítja ugye ezt a cica harcot. Van ugye egy érdekesebb látnivaló is.
Hát meg azért próbálta békíteni őket kicsit, hogy igen, de megmentette az életünket ezzel, stb. De ja, hát mindenki a régi modelleket nézi. Hát ja, főleg még az egyik meg is mozdulott a roncson. És akkor itt meséli el igazából Athéna, hogy ugye mit is keresnek itt ezek a régi modellek. És azt mondja, hogy ők az őrző centúriók, és ők a legelső hibrid példányt őrzik itt az elszigetelt űrben valahol, és ezért külön is váltak a többi Cylon-tól, amit mondtatok már. Én azért picit megdöbbentem már, hogy még így volt ketté szakadás a Cylonok között is. Meg miért pont a régiek őrzik, miért nem az újak? Hát Athéna mondta, hogy ez egy ilyen evolúciós zsákutca volt az ő részükről, szóval technikailag igen, a mostani hibridek azok nem ebből jöttek ki, vagy nem csak ebből főleg. Az ilyen valamilyen zsákutca volt, azt mondta. Régi kísérletezés. Ja. Mint ugye láttuk pont most majd, amikor Adam elmeséli. És a centúriók ugye azt is mondta a Athéna, ugye, hogy a régi modelleket lecserélték ugye az újakra szépen, és ezek a régek nem akartak lecserélődni. És azért menekültek el, és váltak külön. Elkövették a decommission-t. Bizony, itt mondottam, hogy egy érdekes dolgot Athéna. Az első spoiler szerintem a 3. évadra nézve, hogy ugye azt mondta, hogy vannak ugye hibridjeik, más új hibridek, amik ugye a B-sztárokat irányítják. És ezt még itt ebben a pontban a sorozatban nem tudhatjuk. Igen, tényleg. Ja, ez volt az egyik ok, amiért mondtam is, hogy akkor inkább nézzük meg szezon 3 után. De ez Hát pedig tudnánk. A legvége. Hát hogy ne tudnánk, hát Gaius ott googolt az egyik mellett. Jó, de ez a 3. évad elején volt. Így van, ez pedig ugye a 2. évad 17. epizódja után van kronológiai szempontból. Ó. Hát jó, de most annyi, hogy említi, az igazából nem nagy spoiler. Hát most már nem. Hát most már nem, hát csak most ugye a Tamás most látott volna úgymond először ilyen hibridet is, meg hallani is róla, hogy egyáltalán mi az. Ez csak egy ilyen confusing lett volna inkább. No. Értem, hogy mondtok, de nem olyan nagy spoiler, hogy valaki szerintem előbb látja. Jó, hát végül is, hogyha úgymond kronológiai sorrendben nézi végig az ember, akkor is olyan, hogy annyira de nagy big spoilerek nincsenek benne Isten igazából, de azért vannak benne. Hát a legnagyobb big spoiler az utolsó 3 perc. Így van. Tehát az meg most milyen, hogy akkor levágjuk a végét. Hát ja. Hát azt most elgondolkozok, ha ezt tudtam volna, és sorban nézem meg, az utolsó 3 percet, most előhetjük, mert mindenki látta, meg én is, hogy akkor Starbuckot lefelfedik. Hát, ja. Akkor mennyivel más szemmel néztem volna a sorozatot így, mint most? Ezt már soha nem tudjuk meg. Hogy mit fednek föl Starbuckról? A Cylon. Ja, itt is elmondják? De mit? Te ugyanazt a filmet nézd, Józsi? Na, Józsi a Hosit síratta éppen könnyes szemekkel, és nem látta a szöveget. Itt azt mondják, hogy egy arkangyal. Nem az, hogy Cylon. Hanem azt nem arkangyalt mondanak. Pont, hogy az ellentétjét mondja. Azt, hogy beviszi őket a tűzbe, meg a halálba. Meg ő hozza az emberiség pusztulását, így. Nem mondja ki, hogy Cylon, csak annyit mondta, hogy igen, hogy az emberiséget a végükbe fogja végzetükbe, igen. Ja. Hát meg pusztulásukba. Azt így mondta? Igen. Azt nem mondták ki, hogy Cylon. Hát ezt így nem mondták ki, az igaz? Szóval úgy nem lett volna spoiler, de azt eddig is tudtuk, hogy van végzete van, és valami, nem tudom milyen, mit mondott lőben, milyen van, milyen angyal, valami kísérő, vagy faszom tudja mi. Nem kísérő. Mit mond neki lőben? Destiny-je van, azt tudjuk. Igen, de hogy valamit mondott is, hogy ő a halálangyala, na. A vízzel lefolyik. De majd erre visszatérünk később. Ja, mert ugye most Tom Cruise-nak a visszaemlékezésén. Haskell! Ezek mondjátok. Ott van Haskell és Banzai. 41 évvel ezelőtt az első Cylon háborúban vagyunk. Így van, tegyük hozzá. Egy ilyen, nem tudom milyen bolygó környékén vannak. Ott van több Battlestar, például Columbia is, meg a Galactica is. Hát azon is szolgált ugye a Haskell, vagyis hát Adama.
Korongformájú bésztárok. Figyeltétek? Hogy? Hát tök jó. Hát korongformájú bésztárok, ami még csak nem is csillag, de bésztár a neve. Hát a régi Cylon technológiáin korongokkal harcoltak a Battlestarok. Nem nézte senki. Dehogy nem néztük. Tamás. Én el voltam hűlve. Figyelj, mikor Adama megszólalt, hogy these cocksuckers mine, hát felvisítottam lányozavaromban. elég, hogy fogalmazok, milyen fiatal ember volt az öreg Adama, hogy lehet ezt szépen mondani. Forró fejű, ez jó. Igen. Mondjuk jó színész is találtak hozzá, nagyjából stimmelt arcra. De nem nekem a hangja tetszett egyébként, az angol hangját elég jól eltalálták már, mint a színész eléggé tudott ilyen örögadomásan hangzani. Hát itt egy picit vívja, hogy a színész, aki megkapta a szerepet, mindjárt mondom a nevét. Az igazából a másik fiú Adamának. Nico Cortez, mikor megkaptak ezek a szerepet, megkapta hozzá az első 2 évadot a sorozatból, és azt egy hétvége alatt le is maratonozta. Csak azért, hogy megtudja, hogy milyen Adama, és hogy fel tudja készülni a kis részébe, szerepébe. Ez tök jó. Mármint, hogy jó sikerült neki. Ja. Hozta, amit kellett. Na de Captain, légy szíves, vázolsz, hogy mi történik. Mert én az agyamat eldobtam. Oké, hát, hogyha az agyamat eldobod, akkor én megfogom. Ugye, ezt nem tudom úgy, hogy Adama hangosan mondja, de hangosan mondja ki, igen, hogy ugye Galaktika részt ebből a operációba, ugye valami feltételezett, ugye ilyen Cylon szuperfegyvert kellett elpusztítaniuk, Adamot ugye repked kint az űrben, lövi a cocksuckereket, és akkor ott mondják neki, hogy a Kolumbiának ugye a védelmét valahogy áttörték a Cylonok, és hogy mindenki azonnal menjen védeni a hajót, de sajnos nem sikerül megmenteni, ott az egész Battlestar úgy, ahogy van, ugye darabokra hullott, és akkor úgy bedühödött, mint még soha, és elkezdte üldözni a raidereket, 2 darabot ugye a bolygónak a felszínére, egyet le tudott lőni, egy másikkal meg hát sajnos összeütközött, és ezért katapultálnia kellett a kis viperájából, és a levegőbe miközben esett, hát kit látott? A másik Centuriont, akivel összeütközött, mindketten esnek lefelé. De előtte kijött, hogy előtte még pisztolypályába osztak is egyet. Igen, azért mondom, hogy esnek lefelé, és igaz, hát nem tudom, Hollywoodosan ott elkezdték egymást lőni a levegőben, de egyik találta el a másikat. Utána kiütötték egymás kezéből a fegyvert, utána elkezdtek birkózni esés közben. Utána Adamának az volt rá a megoldás, hogy jó, akkor kiítja az ejtőernyőjét, a Centurion megkapja be. Adama túlélte, ugye a Centurion az a földre kenődött, beesett ugye valami, nem is tudom, ilyen régi gyárépületnek a belsejébe. Ezt ugye átvették a Cylonok, így ezt használták így kísérletezésre ezt a helyet. Igen. Úgy nézett ki, hogy egy ilyen külön kis épületbe esett be. De hogy ott volt mellette a Centurió, és Józsi legnagyobb szomorúságára, hogy megfogott egy vasdarabot, és addig verte, amíg mozgott. Azért ez Adamában benne maradt, hiszen a Leo Bemodet is egy vascsöve ütötte agyon. Még az első évadban. Ja, azon a tankolóállomáson, vagy a fegyverek, ahol voltak, igen. A Ragnar Station. Ja. Ezt nagyon jó felvázolt Captain hallgatóknak, köszi. Én nem tudtam volna ilyen szépen. Én ki voltam, tehát hogy tök jó, de ilyet még a Tom Cruise se tud. Hát ez egy olyan, mint hogyha valami hollywoodi B-kategóriás sorozatot nézzen az ember. Hogy mit leművelnek, azok ott a levegőbe lövik egymást. Nagyon menő volt, azt kell mondjam. Utána a levegőbe birkóznak. Én azon akartam, hogy lősz, az még oké, de nehéz birkózni egy robottal. Faszik. Jaj. És volt még csalt is, mert előhúzta a kést. Azt nem azért vette elő? A robotnak a kezébe jött ki. Egy kis bajonetszerűen. Ja, és akkor húzta meg Adam az ejtőernyőt, hogy ő ezzel nem kíván tovább beszélni. Ilyen aljas csalóval. Ja, a birkózás az oké. Meg a lövöldözés egymás, de a kés, az milyen mocskos fegyver. Na.
Ja, de legalább jó helyre zuhantak éppen le, legalább azon ma megtalálja azt, amit kerestek, a titkos szuperfegyvert. Vagy hát nem szuperfegyvert, de mit műveltek ugye a Cylonok annó. Mit kezdtek el 41 éve csinálni. Mert hogy ez az a kis épület, ahol lezuhant, gyártnak fogalmaztad, vagy nem tudom, minek már Captain. Az mind kiderült, egy ilyen tanya volt, ahol kísérleteztek ugye a Cylon robotok, és megpróbálták az emberi testet valahogy összehozni a Cylon énjükkel, és itt mindenféle kezek lógtak ilyen kábelezve, meg testek, meg mit tudom én mik. Szóval megpróbálták valahogy az emberi fizikumú testet rábírni arra, hogy együttműködjön a Cylon tudattal, gondolom én. Hát vagy, hogy mit tudom, leklónozni a szöveteket, stb. Az ilyen valami labor lehetett. Valami laborszerűség, ja. De nagyjából a egész Battlestar-ban itt volt eddig a legtöbb gore jelent ezekbe a részekbe. Hát ja. És itt talál ugye még egy szobába pár elzárt embert, akit nem tudom, milyen hajóról fogtak el a Cylonok, akiket megpróbál kimenekíteni, de sajnos nem sikerül, mert közben rájuk omlik az épület, úgyhogy ott kell hagyja őket, és akkor végül is távozik az épületből. Igen. Én néztem így bele az, hogy egy embernek, nagyjából két embernek látjuk a fejét így félig. A csávot nem tudtam semmit, de ott volt még egy szőke csaj, aki még hasonlíthatott is nagyon messziről, így kis vésnyin, mit tudom én, akár még 6-os modell kinézetés, vagy egy Starbuckra is. Lehet, hogy csak beláttam. Mit tudom, akkor az arcukat innen mintázhatták talán. De tényleg nagyon kevés látott belőlük, és csak így most találgatok, hogy lehet esetleg, talán. Nem tudom, többiek figyelték-e? Nekem nem tűnt fel. Nekem se úgy voltam vele, hogy civilek azok civilek, bár értem a logikát mögött, ugye, hogy akkor ezekből az elkapott emberekből akkor lemodellezzük a 12 modellünket, hogy akkor hogyan nézzenek ki. Jó felvetés Tomi részéről. Ja, logikai szempontból érthető, persze. Nem figyeltem, majd egyszer visszatekerem, megnézem. Igazából csak tényleg a piszkos szőkehajú csaj volt, de nagyon kevés látszott be, és csak abban gondolom, hogy talán, lehet. Akár, még ez is bele lehet látni. De tényleg nagyon vésre volt nyitva az ajtó. De hát ugye a nagy fő meg elszakik valahova. Nagy hajó? Hát ott felszállt a hajó. Ugye Adama kifutott, és akkor felszállt a Cylon hajó, ami elvitte a maradékot, meg a Cylonokat. És pont akkor tört ki a béke is? Igen, magyarázja. Hát az a békekitörés is olyan volt, hogy így mondja a Husker, hogy akkor itt vagyok lent, kérek egy kis megmentést, és akkor harcolunk tovább, és akkor mondják neki, vége a háborúnak, lol. Tűzszünet van. Az is néz, hogy mi? Pislogtam 2, és vége a háborúnak azóta. Itt bent voltam egy Event Horizon tetten, és akkor utána meg vége a háborúnak. Mondták neki, hogy XT, HMFAO. Vége a háborúnak. Nem tudom, de ez nekem olyan hirtelen volt. Hát de lehet, hogy ez egy ilyen azonnali hatályú tűzszünet volt. És akkor, mert ugye konkrétan sose úgy mondták, hogy békét kötöttek, hanem... Hát jó, az, hogy tűzszünet. Idejű tűzszünetet. Mert hogy éppen elmegy mindegyik Cylon, és akkor úgy vannak az emberek, fődobják a kezüket, hogy akkor ez tűzszünetet érkész. Szóval így, jó, hát legyen. Hát szerintem ekkor már megtörtént ugye a ember-Cylon diplomácia, és akkor ugye kijelentették, hogy jó, akkor azonnal tűzszünet van, és akkor ugye a központi parancsnokság gyorsan nyomott egy broadcastot ugye mindenkinek, és akkor jó, tűzszünet. Meg a Cylonok is akkor visszavonultak. Csak így tudom elképzelni, de amúgy ennek így meg van is értelme. Ugye látjuk később Kane-nek is van egy ilyen flashback, és ott is ilyen hirtelen tűnnek el a Centurionok. Hát nem tudom, nekem ezek az ilyenek túl gyorsak, hogy akkor így csettintünk egyet, és akkor most senki nem lő senkire. Most nem mondjátok azt, hogy nincs egy pár ilyen Soul Tie karakter, aki ugye még utánuk menne, és akkor szarrá lőni őket, vagy bármi ilyesmi. Adama biztos ment volna utánuk, vagy lett volna a repülője. Egy repülőgép, hát biztos lelőtt volna még egy párat, 3-4-et így hátba.
De hogy akkor mindegyik ember, mind a 12 kolóniáról, akkor fődobta a kezét, hogy akkor akkor nem lövünk rájuk többet, kész, akkor de jó vagyunk, akkor hogyan lehet borozni hónap után. Ez az ilyen hirtelen háború vége, ez nekem mindig is olyan fura hozzáállás volt. Hát ezek az emberek szerintem örültek, hogy egyetem vége van, már évek óta lövik egymást. Ja, és amit láttunk, abból nem tűnt egy nyerésre. Hát nem, de hát annak idején, amikor mit tudom én, amerikaiak is kibékültek a nácikkal, ugye, akkor is volt még egy pár olyan, hogy egy pár ősmester véletlenül meghalt, vagy le lett lőve ott Oroszországban, meg ilyenek. Nem volt ez így, hogy akkor jaj, el lett feledve, és akkor összeraktuk a kezünket, és das ist alles. Hát nem volt teljesen elfeledve, úgy nézek, a Cylonok vittek, amit meg tudtak menteni. Persze, hát ugye vissza is megyünk életbe, aztán az öreg Adama mondja, hogy na hát pont akkor lett ez a fegyverszünet, amikor ezek elvitték ezt a Big Secret akármit, ugye? Szóval egy nagyon érdekes egybeesés. Szóval ott is fintorgott az öreg, hogy ez egy eléggé fura helyzet volt. Hát szép, valószínűleg megszerezték, ami nekik kellett, ami fontos volt, kutatták, és akkor mondták, hogy jó, akkor részünkről lehet stopp, akkor legyen béke. Ja, így van. Csak hogy akkor a Cylonok is ennyire megbíztak az emberekbe, hogy jaj, egy atomot se fognak utánunk lőni, meg akkor egy fontos dolgot se fognak lőni a humánok, mert a humánok azok megbízhatóak. Lehet, hogy volt egy-kettő atrocitás, de hát ugye azt nem tudunk. Hát. Meg ugye Cylonok visszavonultak a területükre. Nem, ez meg tudjátok magyarázni bár, hogy ez nekem egy kicsit olyan hülyén volt megoldva, hogy kijön a fiatal Adama még a Husker a hullagyárból, és akkor a béke van lól. Egyetértek. Ezt hagyjuk már. Miközben 5 perc ezelőtt még itt a levegőn birkóztak. Hát igen, hát ott volt egy Quake 2 pályán, ott rohangászott, meg birkózott, meg minden, és akkor érted utána meg béke. Hát ez most olyan, mint hogy megnyomod a játékba a space-t, és kiírja a játék, hogy you won. Jó, de hát volt egy monster killed. Az vascsőver. Igen, viszont visszagunk kicsit a jelenbe, ahol itt a Laura Rossi felhozza azt a Skylla incidenst, és hogy Kendra is ott volt, és hogy hát ugye itt Lead most épp a dacos ténykorszakát érte, hogy akkor most kivugja az exóját, vagy ne vugja ki, menjen végig a misszió, vagy ne menjen végig, de ja. Hát ez milyen misszió, ugye Baltár meg Tirol ugye letöltötték annak a elkapott raidernek ugye a navigációs adatait, és akkor rájönnek, hogy csupán 2-3 únyásnyira van ez a feltételezett Cylon bázis, ahol valószínűleg fogva tartják ugye a Raptort. És ugye azt mondja Adam, hogy jó, akkor megyek veletek ugye a Pegasuson, ugye Lee marad a parancsnokság, de neki ugye személyes, ugye ilyen érdekei vannak ugye ebbe az egész hadművel, úgyhogy megy nézni. És akkor ugye Shaw-nak a tervét, ugye azt nézi át Lee, hogy akkor most mi legyen. Ugye az a fő terv, úgyhogy a Pegasus beugrik ugye a bázishoz, elcsalja a raidereket, úgy tesz, mintha az FTL-t ugye kilőtték volna, és akkor ugye egy Raptor, aki ugye Starbuckot ajánlja a pilótának, mert hogy benne megbízik, beugrik ugye a bázishoz, dokkol, és akkor ugye kihozzák a rabokat. Tehát a Starbuckot viszont Shaw ajánlott, nem Lee. Ja, igen, úgy értettem, hogy Shaw ajánlottam, hogy ő az egyetlen pilóta, aki megbízik. Hogy ezt meg tudja csinálni. És akkor kezdett egy Lee gondolkozni, hogy na, hogy most a Skylla incidens miatt megbízhatunk benned? Tehát ugye Shaw szerint pont, hogy Lee volt az, aki ugye Kane-nek a hagyatékát ugye meg akarta tartani és megmutatni mindenkinek. És hát Kane hagyatéka a Shaw. Meg a Skylla incidens. Meg a Skylla incidens. Azért milyen jó ezeket a kis dolgokat incidensek nevezni. Mennyivel barátibb. Mondhatnák, hogy Skylla mészárlás. Ó, erős szavak ezek, Captain, erős szavak. Osztogatás. Megbotlás. Ha Pegasus kérdezünk, akkor maximum elvittek 2 kanalat, és már semmi többet. Nem volt semmi probléma. Egyébben kiment a bokája maximum.
Olyan FTL meghajtó formájú kanalakat vittek el. Na de itt még nem tartunk. Nem. Mert ugye most a Comrelay, ugye ez az antenna utáni harcnál járunk, ugye, vége van. Jönnek ugye a veszteséglista. Ugye azt mondják, hogy 816 halott, 120 sérült, 32 vipera teljesen megsemmisült, 61 vipera súlyosan sérült, de nincs alkatrészük megjavítani, és akkor Kane így kijelent, hogy amúgy ez egy taktikailag jelentéktelen győzelem. Na szóval, Tomi, hogyha te eddig mindig szittad Adamát, hogy milyen foteladmirális és milyen döntéseket hoz, akkor ez szerinted milyen döntés volt? Hogy ez egy egyértelmű csapda volt, ugye, azon ki azt, most tegyük félre azt, hogy nem tudhatták, hogy ugye Gina meghekkelte a rendszert. Igen. De ugye oda mennek, ott van 12 raider, az ugye az még oké. Utána odaúrik még vagy 80, és akkor ugye bemondják, hogy ja, amúgy nem működnek az ütegjeink. Hát igen, itt lehet, hogy falakat kellett volna húzni és elmenni. És tudod, hogyha az ego olyan magas, hogyha valaki ellentmond neked, akkor azt meg fejbe lőjük. Jó, hát az lázadás volt. Mi? Az, hogy azt mondta a Jürgen, hogy ez egy szar ötlet? Parancs megtagadás volt. Hülyeséget beszélsz. Starbuck is hányszor tagadott már meg parancsot, mégsem lőtték le. Technikailag lelőhették volna. Létezik olyan, hogy Brick. Ez meg a másik, miért lelövik. Baltárt se lőtték le egyből. Pedig ő csúnyábbat csinált. Szóval, hogy a Captain mondta, hogy ha tényleg ha Adam ennyien szar helyzeteket hozott föl, meg ötleteket csinált, akkor szíttad, mint a pokrócot. Helena meg most vesztett 800 embert. Hát, a taktikai ez... semmiért. Ebből hogy mászol ki? Én nem mászok ki, mert nem én mondtam, hogy maradjanak ott. Te szerint is menniük kellett volna. Azt mondom, viszont attól függetlenül az exo, az a katonai törvénykönyvben ez benne van. Hogy lejjük az exónkat, hogyha nem ért velünk egyet? Nem, hogyha megtagadja a parancsot. Hát ez... Jó, hát Adam ezt családjosan intézi. Amerika is erről híres, hogy ott is mindenkit lelövődöznek, mindenkit nyakba, hogyha nem értünk velük együtt, ez mondjuk tény. Nem kéne behozni az aktuál politikát. Hát, Tamás, nem én vagyok az, aki egyetért a Rape Masterrel, meg a Helenával, meg mindenki másra. Torn nem csinált semmi rosszat. De jó, hogy mondtad, mert pont át is váltunk vele. Azért említettem. Kedvenc karakter legyen, Tamás. Ott vannak. Hát a Bivig, legyen az, nevezzük annak. Ott tartják fogva a 6-os modellt. És hát Kane behívatja Tornt, hogy akkor hát ha ez a modellek ennyi embernek akarnak tűnni, és sikerül nekik, akkor valószínűleg örökölték az ember gyengeségeit, és hogy szedjen ki mindent, amit tud, és használjon mindent, amit lehet. És Torn ezt meg is csinálta. Utólag. Azt örömmel lát neki. Hát nem láttuk, csak láttuk, hogy nagyon mosolyog és járkálja körbe-körbe. Szerintem ez neki az ínyére volt ez a parancs. De nem láttuk, mi történt. Megnézted. Jó, hát ez pszichológiai hadviselés volt. Ebből a gödörből nem ásod ki magadat, Tamás. De most még mindig azt vallom, mint eddig is, hogy ezek a szájlonok nem emberek. Ezeket nem lehet itten megvépelni, hogy... Tamás, ez lejárt lemez. Most, ha nem emberek, fogadjunk, hogy te a Mass Effect 3-ba Legionnek is azt mondtad, hogy neki nincs lelke. Ja, az összes szinte, összes meghalt a... Tudtam. Hát, jó, de legalább... Ezek csak egyesek meg nullák. Hát, jó. Azért mondom, a Nürnbergi trial-en majd akkor ezeket elmondhatod szépen tovább. Hát most na. Ott végighallgatunk úgy, mint a Baltart. És nekem van igazam. Hát persze. Úgy, mint Jürgennek is milyen igaza volt.
kiderült, hogy mennyire igaza volt, azt mégis kapott egy golyót a fejébe. Sőt, Captain, a Mass Effect 3 végén Edit is megöltem. Már hogyha fizikailag ülnénk egymás mellett, akkor én az asztal egyik szélén lennék, te meg a másikon. Nem, mi meg a Józsival se tudjuk, hol az asztal. pedig Edit bírtam. Én nem akarom tudni ezt az asztalt hóban. Nem, én sem. Én Tamásra egy asztalhoz nem ülök többé. Na de, jön a következő buli. Egy Fisk hívja ugye Kane-t maga fel, és milyen vigyorogó mondja már neki, hogy találtak egy civil flottát. Hogy emberek, a mi embereink, és ő olyan boldog volt. És akkor Kane ott egy kicsit morfondírozik, és akkor azt mondja, hogy jó, akkor kérem az utaslistát, pontosan milyen felszereléseik vannak, a hajóknak a tervrajzait, és akkor így Fisk így néz, hogy most erre miért van szüksége. Azt mondja a Kane, hogy elvesszük mindent, amire szükségünk van. És ezt hogy lehetne megmagyarázni, Tomi? Miért érzem én úgy, hogy itt a keresztülbe vagyok? Te vagy a Pegasus főembere. Hármunk, vagy négyünk közül. Ez kemény döntés volt, és a végén Adama is mondta, hogy ez kemény döntés volt, és nem és volt, mit mondott nem rá, volt. Lee. Ne beszéljünk a Lee-ből. Adama felmentette mint a végén, ennyi. Nem volt humánus döntés, az biztos. Katonaőrök indokolt döntés volt? Valószínűleg. Humánus? Nem. Hát jó, hát akkor menjünk a katonai döntésre. Szóval Helena Kane azt mondja, hogy kellenek a fegyverek, az FCL-ek, meg minden felhasználható katonai cucc, fölösleges civilek halljanak ott, ahol vannak. Aki hasznos civil, az jöhet a Pegasusra. Oké. De most tegyük azt, hasznos civilekkel megnyerik úgymond ezt a háborút. 80 000 idézőjelben, hogy megnyerik ezt a háborút. Akkor az emberiség milyen civilekkel megy majd tovább utána? Az a nulla Survivorra, amit hagytak? Vár. Itt nem volt cél, hogy megnyerjük a háborút. Akkor mi volt a cél? Addig harcolunk, amíg Addig nem halunk, meg nem halunk. Kurva jó ötlet. Annyira future-proof ötlet, hogy be is szarok, megyek a torna Hát ez nem volt future-proof terv nekik. Hát figyelj, annyit tudtak, hogy ők maradtak egyedül. És akkor az Adama hibás, meg a Roslin, hogy azok próbálnak civileket menteni, meg ezért hagyjuk már. Én nem mondtam. A vacsora alatt azt mondta Kane, hogy nem célja az, hogy embereket áldozzon fel. A saját embereit azt mondta. Komolyan, mint valami bírósági tárgyaláson lennél, Tamás, már hát érted? Hát, muszáj védenem őket, itt ellene vagytok. Hát persze, hogy ellene vagyunk. Hát milyen future, az semmilyen future. Okay, de most... Jó, de most képzeld bele egy picit képzeld bele a helyzetbe. A 12 kolóniából mind a 12-t lenyúkolják a faszba, yes. Minden rádiókommunikáció megszűnik, és annyit tudsz, hogy nagyjából ti menekültetek meg az egy hajón, mert elugrottatok egy blind jumpon valahova. Igen. Hát akkor 80 000 ember nem tudsz civilizálni. Mennyi? Hányan voltak? 3000? Hát a Base-Staron? Igen, a Pegasuson. A Pegasus? Hát jó, körülbelül annyi. 3000 ember nem fogsz civilizációt újra teremteni, az biztos. Hát nem, de amikor Fisk mondja, hogy ott van 15 új civil hajó, mindegyik FTL-es, és tele van civillel, működő, egészséges civilekkel, akkor azokat utána nem hagyom ott, hogy akkor nyírjuljanak ki. Főleg úgy, hogy a Pegasus saját magának tud gyártani minden szart. Hát, kivéve kaját. Wow, lehet, hogy ott volt köztük egy kajáshajó. De nem tudjuk, hogy volt ott köztük kajáshajó. Hát persze, hogy nem, mert az csak az érdekelte a Kane-t, hogy akkor van-e fegyver, van-e FTL, meg van-e használható civil. De még mindig mondod, hogy nem volt humánus döntés. Hát nem, hát. Hát humánus, meg logikus se. És akkor utána belemegyünk egy harcba, ahol elvesztjük megint a fele embereinket, 800-at. Egyszer veszettünk 700-at, utána megint 800-at. De jó. Ez ugyanaz, mint Heroes 3-ban neki mész 2 egységgel egy 10 000-es sárkány egységnek, és akkor csodálkozó, hogy nem nyertél. Szerintem Tomi engedd el. Nem akarok meggyőzni titeket.
Nem is fogsz. Ez Nem is olyan, célom. hogy ez 3v1. Hát jó. Mert visszamegyünk ugye megint a jelenbe kicsit, és jön egy újabb allergiagyógyszeres fecskedés jelenet, amit Starbuck itt félbeszakít. Aki meg ugye inni akar csak. És igazán, igen? Kicsit fura helyszínek találtam, hogy a konyhában van valamilyen ilyen dead drop helyszín, ahol pakolják be fel a kis szurikat. Bárki ugye elérheti, ott van csak simán fent a polcon, le kell tekerni annak a kis tégelynek a tetét, az akkor ott van benne a allergia elleni gyógyszer. És közös tűvel mindenkinek. Csak meg se próbálja rejtegetni. De csak én éreztem amúgy, hogy mármint jó, később kapunk rá választ, de nekem már most meg volt az érzésem, hogy Shaw volt az, aki lelőtte azokat a civileket. Ja. Igen. Hát Fisk az nem lőtte volna le őket. Benne volt, azt sejtettük. Szerintem nem ölötte az összeset, de benne volt. Az elsőt azt meg tudjuk, hogy ő lőtte le, az biztos. De ugye igen, Starbuck meg Shaw megegyeznek, hogy akkor egyik se fogja bemártani a másikat, ugye Starbuck hagy lopja a piát, Shaw meg ugye, hogy adja be magának a allergén gyógyszert, de aztán ugye meggondolja magát, és visszateszi a sapkát, és elteszi. De legalább kapott egy kitüntetést ugye a produkciójáért. Jó, de ez már megint a múltba kénytől. Azt viszont már a múltban, igen. Kapitály lesz. Ugye Shaw nem igazán érti, hogy mégis miért, mert nem csinált semmi különöset, de ugye Kane szerint azért ugye meg kell hozni a kemény döntéseket, és néha ugye hátra kell hagyni az embereket azért, hogy ugye a többiekkel tovább harcolhassanak. Itt volt ugye egy jó kis flashbackje az első háborúba, ugye Tauronon, ugye onnan származik Kane. Hát a kis majd, hogy nem még ártatlan Kane és a húga, ugye ott voltak valami csatatértekelős közepén egy ementálivá lőtt házban, ugye ment a szájlonokkal való harc, és így látszott azért, hogy körülte fogynak az emberek ott bent a házban. Ja, nem álltak nyelvésre. Igen, az apukájuk ugye elkezdte őket kimenekíteni, de még mielőtt kértek volna a házba, ugye őt eltalálták, mondta, hogy ő vigyázzon a hugára, és akkor meneküljenek együtt, kimennek az utcára, ott is csak annyit látni, ugye, hogy hullanak az emberek, megpróbál ugye Helena és a húga Lucy ugye elmenekülni, de Lucy valamiben megpotlik, és nem akar felállni. Nem beszövült a lába, vagy valami ilyesmi? Nem. Nekem úgy nézett, hogy csak simán ott Hát, volt, és Pánikolt, és nem bírt felállni. pánikolt. És Helena meg ott állnak 2 méterre egymástól, és mind a kettő ordít a másiknak, hogy gyere már, és végül egyik sem megy, ugye a centúrionok egyre közelebb jönnek, és Helena elszalad. És beszalad egy közeli konténerbe. És meg ugye bentről ott hallja a Lucy-nak ugye a visításait, hogy Helena, aztán végül megszakad. Jött Helena is kuporogott a konténer közepén, még meg se próbál jobban elbújni, kint sétálnak el fel a centúrionok, aztán csak az egyik oda benyit. Megtalálja. A kis kést a földön, ugye neki szegezi a centúrionnak, hogy ne gyere közelebb, és ekkor megkapja a centúrion ugye a Wireless-en a broadcastot, megfordul, elsétál, Helena csak néz, aztán végül kimegy a konténerből, és látja, hogy elmennek a Cylonok, mindenki, aki egy-két túlélő ember van, ugye az örül, de Helena ugye visszamegy, ahol hagyta Lucy-t, és nincs ott. Hát feltételezzük ugye, hogy magukkal vitték. Ja. Ezért mondtam, hogy a centúrionok vitték mindent, ami menthető. És szegény Helena valószínűleg emberkísérletek áldozata lett. Mármint a Lucy. Igen, a Lucy. Hát ja, de szerintem volna többet már nem fogunk haladni sorozatban. Van egy ilyen sejtésem. Nem mondhatjuk meg. De nem is száfolhatjátok. Lehet, hogy igen, lehet, hogy nem. De visszasugunk a jelenbe, ahol a
elkezdődik ez a mentő, nem expedíció, mi ez? Misszió? Hát misszió, küldetés, ja. Kimenteni azon a hajón lévő, még valószínűleg talán életben lévő civileket, és legyúkolni ezen a hajót a faszba. Én ezt nem értettem. Azt értettem, hogy Adama menni akar, mert ő már ilyennel találkozott a múltban, és nem akarja még egyszer ilyen megtörténni, hogy emberekkel kísérletezzenek, stb. És Adama is ment, tök jó. De ezt az egész ment expedíciót nem értettem. Tehát kockáztattak egy Pegazust, egy legénységet, egy csomó eszközt, hajót, mindent, azért kimentsenek, hát ha még életben lévő embereket. Ja, ez ilyen bullshit küldetés volt. Igen. Adamás. Vagy Captain, mondjad, láttál benne a rációt? Vagy igen. Amúgy, hogy a katonák lettek volna, akkor ugye senkit se hagyunk hátra. Elve mehettek volna vissza. Hát itt egyedül az tényleg, hogy Adama már látott ilyet, és nem akarja, hogy bárki is erre a sorsra jusson. Ez volt az indok. De eltelt 40 év. És igen. Oké, megtalálták, nyúkozzak le a faszba Pegazusról, azt ennyi. Pontosan, ugyanezt akartam mondani, ezt csináltam volna, hogy te mondtál, Tomi. De ezt Lee is ezt akarta. Küldje neki de akkor nem is kellett beküldeni a Raptorba a mentőembereket. Tehát ne is menjen oda senki. Az a pár ember, az most vesszen el, hogy hülyén hangzik. Ja, itt szerintem az volt a probléma, hogy úgy kellett lezárni a filmet, hogy azok az állapotok legyenek, ami a sorozatban lesz, szóval, hogy Kendrából ne legyen semmi, még említés szintjén se, és az egész így nagyjából semmi ne legyen belőle, és senkit ne hozzanak vissza, stb. Hát jó, ja. De... Ugye ez az ilyen sorozatba ágyolt filmeknek az egyik átka, hogy tudod, hogy honnan indulsz, hova kell végződnie. Muszáj visszatérni a status quo-ra. Hát most oké, de kiíratták volna őket másképp is, akiket nem kell szerepeljenek, nem egy hülye küldetésre rá szánni a végén 30 percet a filmből. Úgy írhatták volna, mint Bulldogot. Akár. De hát ez sem volt semmit, mert ez a mentőakció is mi volt? Ugye mentek egy Raptorral, hogy berepülnek majd a B-Starba, és hát először is a Pegasus elcsolta az összes kint lévő régi Raidert, hogy akkor azok menjenek el velük, és ugye odaugrott a Raptor később, hogy majd ők beslisszannak, akkor már nem őrzött B-Starba, csak ez emiatt összemegyött még 2 régi Raider, akik elkezdik küldezni ezt a Raptort. Viszont ők megjátszották, mert aztán bekapcsolták azt, hogy füstölnek, ugye? Igen. Egy ilyen kapcsolóval, hogy megsebesültek. Igen. Megjátszották, hogy megsebesült a Raptor, kikötözték, vagy kikatapultálták, kiugrottak a Raptorból végül is, miközben megjátszották, hogy sérültek. Majd végül ez a 2 üldöző Raptor, mi az? Viper? Nem Viper. Raider. De kicsi régi Raider. A kicsi régi Raider az kilőtte a Raptort, és ők meg ott lebegtek tovább az űrbe itt. A Starbuck volt ott, a Show, meg még a Da Silva, igen, és még négyen. Hudson, meg a Matthias, aki volt már korábban a sorozatban. Ja, tényleg a Matthias az, igen. Annak ismerős volt az arca, amikor ott szerelgette a bombát, meg minden. Ja. Férfi nevével. Ők belebegtek így az űrből a B-Starra. És az hogy tetszett, hogy beszéltek a Cylonok, amikor jó, sikeresen kilőtték a Raptorokat? Nekem nagyon, az a 10 másodperc az nagyon tetszett. Az jó volt. Azért mondom, hogy ezek nem Centurionok, ezek Cylonok, csak ugye régi Cylonok. És volt rangbeli különbség, mert a főpilóta az aranyszínű volt. Persze, hát az aranyszínű Cylon. Már akkor is megkülönböztették magukat, amikor még csak sima robotok voltak. Meg. Most is azok. Ez a véleményem, Tamás, hogy... Na ja, szóval bejutottak a B-Starra, és sokat mennek, keresgélik ezt az első hibridet végül is. Ez az öreg végül is az volt, nem?
Hát nem... Valami túlélőt kiszedtek, nem? Túlélőket azt találtak, igen. Ugye nem a hibrid keresése volt itt a fő cél, hanem a túlélőké. Jó, az igen, de hogy igazából az öreg fontosabb volt számomra, hogy megtalálták, mint a túlélők. Mert az, hogy amiatt megyünk ide a hajóra, az bullshit volt szerintem. Mentsünk meg kellett egy ürügy. Mi a faszomat csinált azokat a túlélőket 40 évig? Azok nem azok a túlélők voltak. Az nem, azok a raptorosok, akik eltűntek, akik mentek keresni a csillagködöt, vagy nézni a búzárt. Azok voltak, jó. 2 hete tűntek el, Tomi. Vagy 2 napja. Vagy én abban volt, hogy azok a 40 éves túlélők. Könnyű követni, nem, Tomi? Ja. És még én zavarodtam bele, jó van. Hát jó, lelőtték a süt meg a 40 éves túlélőket meg, de legalább értettétek, hogy miről szólt a részed, na. Hát de most... Tomátó. Az... Ja, ilyen, de amúgy igen, kiszedtek pár embert onnan a fekvőpadról, kimenekítettek, de ugye közben jöttek még a centúriók, akik ott voltak, vagyis hát Cylonok, nem centúriók. Hát Cylon még mindig. Hát nem Centurion, ugye a Centurion az ő gyártmányuk. Ja, akkor ezek Cylonok voltak, csak robotformájúak. Yeah. És végül is elkaptak egy embert közülük, akit végül is só úgy fejbe küldött, mint a franc, hogy ne vigyék vissza kísérletezni. Ez volt a Silva. Az volt a Silva csávó, így van. Aztán utána viszont a Centuri, nem Centuri, a Cylon is visszalőtt, és ő meg eltalálta Kendrát, vagyis Sót, szóval Só is megsebesült. Ilyen adok-kapok volt, aztán utána egy fejlődéssel előtte valaki a Cylont is egyből, szóval egy ilyen nagy tűzharc volt. De ezeknek dum-dum golyójuk volt, ami meglője a Cylonokat. Hát ez még izés, ilyen alumínium volt. Ja, ez 40 éves, ez plastikból készült. Ja, az, hogy volt veszteség mindkét oldalon, aztán végül is, amik ugye az atomot, amit bevittek, azt távirányítással akarták volna fölrobbantani, csak hogy hát nyilván nem tudták összerakni a távirányítót hozzá, véletlen. Létezett már valamikor valamilyen filmben is, nem csak Battlestar, amikor távirányításra akartak robbantani egy bombát, és működött a távirányítás? Nem tudom. Hát az izéban sem működik abban a nagy híres űrfilmben, amikor az aszteroidát robbantják föl. Ja, amikor a fúróval... Armageddon. Ja. Ott sem működik. Hát egy dolog jutott csak eszembe, de az is csak játék, Tamás. Ugye a Mass Effect 2-ből, amikor Jacknek a celláját fel kell robbantani, és akkor repültök elő, és akkor fölrobbantja a távirányítóval. A második Batman filmben működött, amikor Joker felrobbantotta a kórházat. Nem első működött a távirányítás, de működött. Ja. De általában nem működik. Ez 10-ből 8-ra legalább nem. Ez ugyanaz, ha helikoptert látsz filmbe, játékba, akkor le fog zuhanni. Na ja, szóval itt, nem működött a távirányítás, úgyhogy valakinek fel kell robbantani kézzel. De mindeközben összeveszik még a Lee is az apjával, mert Lee azt mondta, hogy akkor vége lőjük ki az atomot, azt ennyi volt, ők nekik reszeltek. Az apja meg nem megy bele ebbe, az öreg. És akkor végülis rábízza a fiára, hogy döntse el ki az, aki ott marad, és végül is helyi irányításra kézi robbantást hajt végre. És kit választ meglepő módon? Nem a sérült Sót. Meglepődtem, Starbuckot. Így van. Azt mondta, hogy Starbuck, akkor te ott maradsz. Vörös 2-es volt a hívó neve, vagy nem is tudom, már mi volt a Starbucké. Hogy te ott maradsz, robbantasz, a többieket küld haza. Ez azt hittem simán Sót fog mondani. Ja, ez meglepő választás volt. Jó, a technikai a show magasabb hangon van, mint Starbuck. De ennyiben akkor választhatta volna, amit tudom, azt a másik majd egy 2-ből szóval, mikik ott voltak még. Az a sem tudta, kik mentek szerintem, azért nem tudott. De ja, tehát ez vissza erre fordul meg, amint kiadja a parancsot, ők közben mennek a B-Staron, hogy meneküljenek ki, és hát a Kendra az végül is elveszi a bombát a Starbucktól, és megmondja, hogy már pedig te fel fogsz öltözni, vissza fogsz menni, és pisztolyt fog rá, mert hogy ezt én akarom megcsinálni. És így végig Shaw bevállalja ezt, és itt folyamatosan küzd a múltjával azzal a... Hát az Skylla incidens. Skylla, igen. Az bűntudata volt neki, na. Igen, szerintem azért is vállalta be, amúgy. Hogy itt szépítsen egy kicsit. Ez benne volt szerintem, így a visszaemlékezéseiből. Arra utalt legalábbis nálam.
Ja, ezt A is. következő jelenetben hogy meg is fogjuk tudni egyértelműen. Hát igen, mert bement az öreghez végül is beszélgetni, ugye? Captain, mondod? Mondhatom, igen, ugye azért korábban már, amíg mentek itt a agresszív véleménycserék, ugye az alatt hallhattuk, hogy egy öreg ember beszél folyamatosan, és ugye amikor ugye Shaw is ott cibálja a hajó fel alá az atomot, mint aki azt se tudja, hogy hol van, ugye belép egy szobába, és akkor ott fekszik a kádban. Hát ugye éppen a fürdőízés idejét tölti az öreg ember, és hát ugye ez az a prototípus, az első hibrid. Ugye ő mondta azt ugye Shaw-nak, hogy ugye ismeri az életét, és megkérdezi, hogy ő szeretnéd megbocsátást, és ugye egy Shaw megint megemlékszik a Skylla incidensről. Itt látjuk, hogy ugye ő adta legalábbis az első lövést, és még ugye Fisknek meg a Mörineknek is ugye tátra maradt a szájuk, és erre mondja Shaw, hogy igen, szeretne megbocsátást, és akkor az öreg mondja, hogy jó, akkor gyere ide közelebb, jányom. És ekkor van az, hogy amikor ugye Shaw közel ér, akkor ugye azonnal megragadja a kezét, és azt mondja neki, hogy Caratrace ugye az emberiséget ugye a végéhez fogja vezetni, és ő az apokalipszisnek a hírnöke. Ezt így mondja. Yes. És Shaw megpróbál eszeveszetten visszatelefonálni Lee-nek, hogy gebasz van, és el is éri őket, és elkezdi mondani, hogy Caratrace, és megszakad a vonal. De annyi, hogy figyelmeztetnem kell magukat és a Caratrace, és akkor ennyi. Ja, igen. Pont jókor jammelték a Cylonok a rádióadást megint. Hát ezek a véletlenek, Tomi, tudod. Igen. Aztán végül Shaw tököt neveztett, azt föltartja a kapcsolatot az öregnél, és akkor az öreg csak utolsó mondatnak annyit mond, hogy ez mindez ma megtörtént, és meg fog újra történni, és újra, és nyug. Ahhoz képest egy prototípus hibrid volt, szerintem ez jobban ott volt a szerem, mint a modernebb prototípusok. Vagy mi az hibridek? Valószínűleg nem volt talán kötve a bésztáv. Hát azért feküdtük átba, szerintem. Vagy ez még nem volt annyira specializált, mert lehet az újabbakat már specializálják arra, hogy a bésztárt irányítsák. Vagy lehet, hogy tényleg ő volt a Cylon isten. Az is lehet. Akár. De amúgy azért mondott még korábban nagyon érdekes dolgokat, amíg ott a tűzharc ment. Ő mondott ugye egy ilyet például, hogy ugye az ötödik az árnyékban ugye ő a fény felé tör, és megbocsátásért kiállt. Igen, hogy régen 7-en voltak, most meg már 6-an, vagy valami. Igen, volt a 7 most már 6 ugye önjelölt gép, ugye, hogy a bűn meg fel fogja őket emészteni, és meg fogják ismerni ugye hogy van magyarul az agony? Szenvedés. Meg fogják ismerni azt a szenvedést, amikor az egy sok felé válik. És ezek szerintem dolgok. Igen. Azért mondom, hogy ez annyira nem halandzsázott ez a prototípus, mint a többi. Többi azért az össze-vissza beszél. De ez meg olyan dolgokat mondott el, ami végül is most már megtörtént ugye a sorozatban. Ha most tegyük, azt kronológiai szempontból néztük volna a sorozatot, akkor ezek a mondatoknak súlyos jelentésük lettek volna. Igen, szóval akkor nem lett volna annyi értelmes talán. Meg nem hiszem, hogy Tamás annyira figyelmezték volna rá. Bárki tudja, nem tudom. Most 5-en lesznek Cylonok még? Nem, 4-en? Nem, 5-en is lettek a Starbuckkal végül is. Ja. A 7-ből meg 6, akkor ugye a Diana modell, gondolom. Ja, befőzték a Diana-t. Égetet. Szóval azért mondom, hogy most így odafigyelt rá az ember, akkor nem nehéz kitalálni, hogy akkor mire gondolt a 7-6 meg a 4+1-je. Szóval ez ilyen. Tehát ami úgyse figyelt, hát ő követte azt, hogy mi hogy van. Én még mindig a futógépnél vagyok levagadva. Húha. Elég korán elvesztetted a fonalat. A legjobb helyen. Figyelj, akkor mi nem voltak a Cylon támadás, mindenki boldog volt. Ja, és itt a végén nem is tudom, mi volt még. Poszthumusz kitüntetésre javasolja Lee
Azt hiszem a Saul kedvelt, ugye? Nem Ali, öreg? a Starbuck. öreg? Mi? Starbuck javasolta poszthumusz kitüntetéssel kedvet, és Lee meg ez így még akkor átgondolja ezt, mondta Adamának. Igen? Aha. Akkor én itt vesztettem el fonalat utolsó 5 percben. És itt volt az a beszélgetés, amikor Adama így nagyjából igazat adott Kane-nek, amiket csinált és amiket tett, mert ugye Adamának ott van a elprezidente, akit a folyamatosan nyavajog a fülébe. Ott van neki szól. Ott van neki szól. Meg a fia, és ezek mind egyes úgy teremtenek, és nem kell egyedül csinálnia, mint a Helenának kellett. Ja. Helenának se kellett volna egyedül, csak aki nem egyezett meg vele, azt lelövi. Hát, igen. Mert most ez olyan, hogy akkor ennyi erővel Adama is agyon lőhette volna Szólt akkor, amikor nagyon összevesztek az egyik epizódba. Ahelyett, hogy elküldte aludni, inkább már részeg vagy. Hát meg sok mindenki más is lelőhetett volna. Hát persze. Helyett őt lőtte le a Boomer annak idején. Például a Chiefet is, amikor bezáradt a börtönbe, meg mert sok mindenkit. Hát most azt nézzük, hogy akiket börtönbe zártak, az mind le lett volna lőve, ilyen Helena Kane stílus által, akkor már nem sokan maradtak volna a Galaktikán. Akkor már Laura se lenne. Hát akkor mondom, main karakterek közül maradt volna kb. A Tori meg a D, azt így ennyi. Nagyjából, ja. Úgyhogy oké, szeretett Tommy Helenát, de... Ezt nem tudjátok elvenni tőlem. Nem veszük el, csak szembesítünk vele. Hát jó. Egy tükröt rakunk eléd, és attól, hogy most sikítsz a tükör előtt, az nem a mi hibánk. Így van. És ugye az állóképként ugye még Starbuck és Lee beszélget, Starbuck megkapta, hát megtartotta Kane-nek, meg Kendvának ugyanazt a kést, és mondja Lee-nek, hogy akkor ő most visszakérte magát a galaktikájába, és nem akar keg lenni a Pegasuson. Yes. Nem tudom, amúgy ezt önálló filmként, ha valaki nem látta a sorozat előző évadjait, akár még úgy is lehet... Ne, azt akarom mondani, akár még úgy is lehet élvezni, mert végig is kapsz egy storyline-t, ami azt mondod, hogy van eleje, van vége. De nyilván sokkal jobb, hogyha látod az előző 2-3 évadot. Most attól, hogy 2-t oda kell, akkor oda nézed, ha nem, akkor inkább a harmadik után jobban illik bele amúgy. Hát ez a harmadik évad után illik. Hát jó, most érzük mi, de hogyha nem láttál még, akkor most mi az a Cylon? Teszed fel a kérdést magadnak. Mert ezek magában ezt nem. Ezt magában nem. Szerintem simán lehet. De sok értelme nincs magában. Szóval most tegyük azt, ha ezt nulla tudattal nézed meg ezt a Razert, akkor ez olyan, mintha nem is tudom, milyen példát tudnék mondani, mintha a Gyűrűk Urátnak csak a harmadik részét nézed meg. Szóval így, vaj. Abból csak pont azt láttam, a többit még nem. Ja, meg a Harry Pottert is a 7. résztől kezdted, szóval hagyjuk már. Én úgy vagyok vele, hogy nekem tetszett a Razer mindig is, meg tetszik is, nekem ezzel különösképpen sose volt bajom. Én jobban preferálnám, hogyha mondjuk tegyük azt, kiszednénk a Sagittarioni részt, meg kiszednénk a Bulldog részt, és akkor ezt a nagy filmet 2 epizódra lebontanánk, és így beleraknánk kronológiaiak oda, ahol van. Azt ennyi. Ja. Mert annyira de big spoilerek Isten igazából nincsenek benne, szóval most tegyük azt, hogyha akkor nézettük volna meg a Tamással, amikor kronológiai szempontból ott volt, annyira de nagy spoilerek nem lettek volna, de így biztosabb volt. Amit át kellett volna egyedül írni, az a adomás akció, mármint ugye a jelen szálba ezt a Rescue Mission, ennyi. Azon kívül más nagyon nem kellett volna. Egy van, szóval szerintem ez működött volna úgy, mint 2 normális epizód, hogy akkor egy kicsit többet látjuk, hogy a Pegasus dolgokat is, egy kis flashback is, akkor még úgy vagyok vele, hogy jó flashback olyan karakterekre, akik léteznek, el tudom fogadni talán. Meg akkor az első Cylon háborút is látni, az se egy rossz. Most így külön movie volt, így se rossz, én jobban preferáltam volna, hogy két epizód. Ez egyetértek. Besűríthették volna szarabb részek helyére. Persze, 2 filler részt simán ki tudtak volna szedni, és akkor ez helyette. És akkor ennyi volt. Yes. Ezzel a te pártodat fogom. Ormától
függetlenül nekem kifejezetten tetszett, még annak ellenére is, hogy ugye Kane-nek egyetlen döntésével se tudok egyetérteni. Érdekes karakter, ugye egy tökéletes ellenpéldája Adamának, de nem is kell szeretnem ahhoz, hogy tetszen. Ez tény. Én csak azért mondtam nektek, hogy nem adott sokat ez a rész, de adott, meg jó volt amúgy, nekem is tetszett. Csak az, hogy igazából, amiket elmondtak a sorozatban, a második, harmadik évadban, mi történt, hogy történt, igazából csak azokat dolgozták ki. Tehát újat igazából csak az Adama 41 évvel ezelőtti szája mutatott ebbe a filmbe, semmi más. A többi az mindaz, amit Igen, hallottunk, igen. és hallottunk, feldolgozták, megcsinálták képvilágba, és leadták. Ennyi. Hát ja, láttuk. Így láttuk, hogy mi történt akkor pontosan. Ja. Ami a sorozatban csak el lett mondva, hogy igen, ott Helena ilyen volt, meg ezt csinálta, meg a Fisk is mondta, hogy hát volt egy hajó, ami lelőtt 10 embereket, aztán lőttek egyet rajta a szóllal, mert csak vicceltem ám, nem ám. De tudtad, hogy igen, ez megtörtént, mert Fisk mondta. Szóval ezeket mind feldolgozta a film, és legenerálták képi világba, azt megkaptad. Szóval igazából nekem egy picit ez a kifogásom benne, hogy sok újat nem mutatott, láttad azt, amit eddig hallottál. Ja. De ettől függetlenül jó volt. Én nagyon jól el voltam vele, nekem tetszett. Még egy picit hüvélyem van, többit már előttem, menet közben. Az eredeti ötletek szerint ebben a részben bemutatták volna flashbackben még Sam Anders-t is, hogy itt nem piramis játékozik. De ezt később kivágták így budget és time megfontolásokból. Hát de most mi? 2 meccset bevágtak volna, hogy játszik. Annak sok értelme nem lett volna, az ebbe egyetértek. Mondom, hogy még ez felmerült, hogy őt is behozzák itt ebbe. Végre jó döntés, hogy mit kivágtak, azt kivágták. Ja, egyébként igen, ez Anders ebben nem illett volna bele tőlük. Hát ebben a részben abszolút nem. Máshova lehet. A boxolósba berakhatták volna mondjuk. Oda be is rakták. Hát csak az, hogy amikor mondjuk ő is menjen fel boxolni valakivel, és Ja, akkor hogy úgy emlékezik, hogy jaj, kikaptunk a nem tudom melyik csapat ellen. A Vörgön Panterek ellen. Az. Ott elfért volna. De ebbe hát kicsit kiesett volna ebből a filmből. Ja. Tomi, szálljon lista, hogy változott, mesélj. Sehogy, mert megvan a 12 fő. Ami most már csak 15 fő. Miért? Mert már Diana modell nincs. Ja, jó, szóval elfelejtem, hogy dobozolták. Olyan modell alszik. Hát attól még van, csak nem aktív. Eljegelték el. Lejegelték. Vagy legalábbis a pap úgy döntött, hogy akkor na, el lesz eljegelve, kész. De ez hogy működik? Akkor begyűjtik az összes Diana modellt így a két kolóniák, és akkor mindenki viszik a fagyasztól, vagy csak csettintenek és központilag így lejegelik. Ezt nem mondhatjuk el. Szezon 4-ben meglátod. Nagyon jó, kíváncsi vagyok. Szezon 4, ez fenomenális lesz, Tomi. Szezon 4-ben nincs filler. Szezon 4-ben nincs filler, csak lore epizódok lesznek innentől, Tamás. Sok sört kell vennem, sok mindent kell kibeszélnünk majd. Hát ott lesz mit. Lesz mit átbeszélni, kedves hallgatók. Hegyezzétek a füleiteket. Gentle viewers. Tamásnak Big Warriors. A feje. Azt se tudja, hol lesz. Úgy megcsapolja a 4. évad. Igen, az arra én is kíváncsi leszek ott, hogy egy pár csattanóért, meg akár az endingért is, meg minden másért, hogy mit fog szólni. Majd meglássuk. Nem cáfoltak, és nem is erősítetek meg semmit sem. Viszont ahhoz ragaszkodok, hogy az endinget, azt együtt nézzük meg valahol. Igen, abban én is így vagyok, ezzel Józsival értek egyet, hogy azt valahogy live-ba kéne, vagy én nem tudom, hogy de... Ezt megoldjuk valahogy. De azt majd megoldjuk akkor, amikor odaérünk. Én leviszem Raziel Szigetvárra, vagy nem tudom, azt nem mondom, hogy hozzám gyertek, mert gyerek miatt itt nem jó hangoskodni este, vagy bemegyünk az irodába, vagy bármi, kitalálunk valamit, vagy Dávidhoz fölkéretőzünk, vagy tököm tudja, vagy Zséhez, de valahol együtt. Kik ezek az emberek? A kollégáink. Ja, de azt Tamás cenzúrázni fogja. Ja, hogy úgy. Jó, itt van, megint meg kell valamit vágnom, hiszen Dávid, meg Zsé, meg Szigetvár, de... De, ja, szóval arra lesz... Arra valami extrát kell számítani, így van. Szóval, ha már finálé, akkor már legyen extrás. Na, viszont még visszatérve az adásra kicsit.
Ugye a negyedik évadunk van vissza. Yes. Van egy Weezer flashback, ami hasonló, mint a Resistance, ilyen nagyon mini vészek, de az az első Silo. A Razor flashback az nagy része benne volt a filmben, úgyhogy azt skippelhetjük. Az egészet? Azt mondjátok? De elméletileg vannak azt írták, hogy vannak ilyen egyedi külön jelenetek is. Igen, annyi hiányzik, azt hiszem, hogy Adam a kufircol egy nővel. Hát meg kell nézni. Azt majd te megnézed magadtól, Tamás. Ez tényleg, amit kivágtak a flashback-ekből. Tényleg, ahogy a Captain mondja, a legtöbbjét azt visszarakták a filmbe. Vagy berakták a filmbe. Igen, jó. Akkor elméletileg a menetünk. Negyedik évad. Yeah. The Plan és a Blood and Chrome. Vagy ezt felcseréljük. Mert a Blood and Chrome az viszont ugye az első Silent Harbor. Különálló standalone, úgyhogy ezt akkor nézzük, amikor akarjuk. Nagyon jó. Ja, én a Blood and Chrome-ban az úgy vagyok, hogy ahhoz annyira nem ragaszkodok egyébként. A Plan az még úgy oké, a Blood and Chrome az ilyen... Ja, az most így extra content DLC pálya. Belefér. Nem tudom. Meglátjuk még. Azt tudom, hogy van valami mini epizód megint a szezon 4 közepébe valahol. Ilyen miniseries, mint a szezon 3 elején volt, de arról viszont fogalmam sincs, hogy ez mi az. Majd megnézzük. Ja. Hát amit látok, az a 12. részben egy extendeden. Hát, nem, de valahol a közepet alján van, szóval, és azt hiszem tök ugyanolyan helyzet, mint a szezon 3 kezdetén, hogy akkor az első 35 percet levágtuk semmiért. Hát ezt nem tudom megmondani neked. Na de esetleg mögöttenek bennetek bármi is, amit ki akartok adni magatokból. Én annyit, hogy nem csinál semmi rosszat. Én annyit nagyon várom a negyedik évadot. Én annyit, hogy a torna az mindent rosszat csinált. Én kiadtam magamból mindent. Hát ha nem basszuk el, Józsi, akkor jövő héten elkezdjük már. Nem. Mármint, hogy most miért megint nekem mondod? Olyanok vagytok. Én most nem is szóltam neked semmit, hogy Tamás, csak többet szittem ebbe az epizódban, mint téged. Ja, tényleg. Kussolja, Józsi. Hát jó, hát az, amikor hogy jaj, a Scorpion Shipyard az Caprica fölött van. Ezért Balatonban van víz. Létezik a Balaton? Ez... Fölnézek, akkor fölfelé látok. Figyelj, vannak Facebookon olyanok, akik tagadják, hogy a Balaton létezik, szóval. Igen, az csak AI generált. Akkor én így a részzárónak egy kérdést föltennék nektek. Kíváncsi vagyok, hogy vélekedtek róla. Hogy miért kenyér? Igen, ezt már föltettem feleségnek. Nem tudom, annyira nem a kérdésnek. Hogy... Na mindegy, szóval, ha mi emberek a Földön a halakat elcsesztem. Szóval, hogyha mi emberek a Földön a madarakat úgy látjuk, hogy repülnek, ugye? Yes. Akkor a rákok a vízbe azt hiszik, hogy a halak is repülnek? Ja, egyébként ebből látom a logikát viszont, mert ugye a ráknak nincs meg az ability-je, bár de, mert ők is tudnak azért fölfelé úszni, hogyha nagyon rámennek. De nem sokat, most te is tudsz ugrani. De nem sokat. A rákok egyáltalán elég értelmesek ahhoz, hogy felfogják, hogy... Na jó, ugyanezt mondta az asszony is. Ugyanezt mondta az asszony is. Jó, kösz. Hát épp az, hogy a rák az evolúciós cél. Ugye, hogy minden krab lesz egy idő után, hogy az a legfaszább. Ja, de ha a szisztémát nézzük, akkor ugyanaz nekik. Tehát ők azt hiszik, a halak repülnek. Csak másik közeg. Ők fönt, ők lent. Nem? Deep. Én hazafelé menet láttam egy sünit. Ajaj, Captain, mit küldtél? A kedvenc rákod. A crab people. Na, ezt ma nevezem. Ő egy jó fajta srác. Másik, amíg a késsel hadonászik. Na de szerintem most köszönjünk el. Igen, menjünk. Köszönjük a figyelmeteket. Én Tamás voltam. Norbi voltam. Én Józsi voltam. Razia voltam. Szevasztok. Ajaj. Ez nem maradott le a végéről, mi Razia?
Ez így jött be a torna Giannához. Most jön a rép. És akkor Tamás ott tapsott a háttérbe, hogy ez az, ezt szeretjük látni. Mert ez nem is rép, mert csak képellem van, aki úgy néz ki, mint egy humán, és annyit érez, mint egy